Sziasztok! Gondoltam a napi vlogot, és már megyek suliba, szóval nagyon jó, de még sötét van, szóval elég szar. De már nulladikon van, mert ugye már nem tudom melyik videóban, vagy négy nulladikon van. De már szerencsére péntek van, szóval nem kell már sokat suliba menni, és most jön majd a három napos hétvég, ez már nagyon jó. De ja, most úgy gondoltam, hogy dolgozok egyet, mert hogy így bajnált megint hozzá a kedvem. Szóval várok majd a bonusán. Csodásan indul a reggel, műszaki meghallgatás miatt késik a vonat. Úristen, most nagyon kell sietnem, mert késősbe vagyok. És nagyon rossz, mert konkrétan minden nap kések, ez ilyen nyomorék a vonat miatt. És nagyon rossz, de legalább földszinten van az első órán. Szóval siessünk! Na, beértem. Ez a baj, hogy már elkezdődött az óra, szóval sietnem kell. De első órám töri, szóval menjünk. Na, végeztem a súlyban, végre. Elmaradt az utolsó órám, szóval... nagyon jó, elültem amúgy, magam hónap maradt voltam, megírtam a gyangol dogát, hogy X1-es lesz, már nem voltam sokáig, és nem tudtam, de az... talán javítót majd írhatok. Sajnos most nem értem el a 11-es maradó, szóval mindig csövelhetek egy fél órát, utána megyek zongorára. Lett volna még koreai szakköröm is, de arra végül nem mentem, mert akikkel szoktam menni, nem mennek, és egyedül nem akartam menni. Szóval most eljöttem, de kicsit szomorú vagyok, mert imádom azt az órát, és amúgy már nem is megy olyan rosszul a koreai. Mondjuk nem tudom, hogy ez mennyire számít, hogyha Duolingon 250 napos a day streak-em, de azért ez már elég expert, azért az már egész jó. De ja, kicsit szomorú vagyok, de... amúgy nem tudom, miért van rajtam sárkabát, mert rohadt meleg van. De hát nem akkor, nem tudom hova tenni. Szóval muszáj volt fölvennem. De... ja, igazából ennyi. Megyek zongorázni. Earfood challenge. Nagyon félek! Kézkézás volt. Én az a baj, nem gyakoroltam. Szóval elég szarul ment, és az a baj, hogy másfél hónap múlva meg vizsga. Szóval gyakorolnom kell. De most megyünk fület lyukasztani. Szóval már nagyon régóta akartam. És most végre kiukasztjuk a fülemet. Mert igazából már ki volt egyszer nagyon régen, csak mindig begyulladt, szóval már egy ideje nem volt fülbevalóm. De most újra úgy döntöttem, hogy szeretnék, szóval menjünk kiukasztani! A másik az lehet szúrással.
Lövéssel, ugye? Igen, általános lövéssel. Most akkor azt is meglátod, hogy milyen. Na, melyik volt rosszabb? Ez. Ez rosszabb volt. Ugye, hogy mondtam? Ez. Nagyon jó volt ez a színválasztás is, szerintem ez gyönyörű. Ez szépen. Nagyon szép. Köszönjük szépen. Oda nem szeretné még egyet? Na? Ennyi elég. Olyan jó lett. Nagyon jó. Na, elugrottunk az Auschwitzba. Mérlegért, mert hogy elromlott, már nem elromlott, csak már szalt. Szóval veszünk egy újat, mert nekem most létfontosságú a mérleg, szóval... Miért vannak kint a karácsonyfák októberben? Ez lesz ez. Azért benézünk ide egy kicsit, fényeg. Na, megvan a mérleg. De szerintem most már nem fogok semmit se csinálni. Szóval itt ezt a videót be is fejezném. Köszönöm, ha végignézted. Sziasztok!